Jó estét kívánok, kedves nézők! Ennek a műsornak az a cím, hogy Kezdőkör, ez a harmadik adásunk, és szívem szerint most a futballpálya egy másik emblematikus részéről nevezném el a mai adást, mégpedig arról a korlátról, amely annak idején az edzőpályákat elválasztotta az akkor még eléggé ütött, kopott, összetákolt nézőtérről. Hát manapság már stadionokról, modern futballról beszélünk, de azt gondolom, hogy a kedves nézők közt is sokan vannak, akik gyerekkorból, fiatalkorból olyan emlékeket őriznek, amikor még tényleg a szurkolók is testközeli élményeket szerezhettek a játékosokról, és mondjuk egy olyan időszakban, amikor éppen nem zajlott a bajnokság, csak edzések voltak, felkészülés, edzőmeccsek, akkor rengeteget jártunk ezeknek a korlátoknak támaszkodva, hogy mivé változott azóta a foci, hol tart most, és egyáltalán most miben különbözik attól, amit mi annak idején megszerettünk, egy kicsit erről is beszélgetünk, de nem kell megijedni, azért nem vélséges vén öreg embereket hívtam, majd, hogy nem én vagyok a legidősebb a stúdióban, viszont olyan embereket, akiket én a futballon keresztül ismertem meg, pont ilyen edző meccses szituációknak is köszönhetően, és hogy mennyire demokratikus is mindenki, a foci azt jól jelzi egyébként, hogy nagyon fontos fehérvári közéleti személyiségek is elmondhatják magukról, hogy annak idején bizony ott köpködték a Szotyi vagy a Tökmagot az ilyen salakos, sáros edzőpályák mellett, úgyhogy köszöntöm a stúdióban Paulikovics Péter ügyvédurat, Dr. Bóka Viktort, Székesfehérvár címzetes főjegyzőjét, és Vakler Lajos kollégámat, aki pedig hát a pálya másik, vagy a korlát másik oldalán volt leginkább érintett annak idején NB1-es labdarúgóként. Doktor urak, a ti szerelmetek a focival, az mikorra datálódik? Ugye mi nagyjából egy generáció vagyunk, pár év különbség ide vagy oda, de mondhatjuk, hogy azért már egy egészen más generáció tagjai, mint akik a mai focin szocializálódtak, nem? Köszöntöm a nézőket. Én ugye vidéki származású vagyok, Fehérvárcsurgón nőttem fel, úgyhogy nekem a kezdőlökést azt a Fehérvárcsurgói labdarúgó klub adta meg még zsenge ifjúkoromban, ahol hát áhítattal néztem a Fenyves Péter, Bagócsi Árpád középső védődúót, hogy labdával együtt rugdossák ki az ellenfél csatárait a partvonalon kívülre. Ezt követően jöttek a gimnáziumi évek, ahol hát szerintem nagyon sok fehérvárival együtt meghatározó élmény volt a Vidotonnak az UEFA kupa menetelése, ahol hát gyakorlatilag az összes hazai meccsen tombolva szurkoltam a csapatnak, kivéve a Manchester United elleni visszavágót, mert arra nem sikerült valamilyen oknál fogva jegyet szerezni, és belugni se lehetett. Úgyhogy ez adta meg azt a lökést, ami aztán kitartott. Nagyon sokáig azt mondanám, hogy tulajdonképpen a mai napig is, most már azért más formában, más keretben szurkolok a csapatnak, de még mindig elkötelezett szurkolója vagyok a Videótonnak, hol Fehérvár FC-nek. Hát szerintem ez mindenkinek Videóton marad, legalábbis ennél az asztaltársaságnál biztos vagyok benne. Ugye nagyon demokratikus dolog a foci, tényleg összejönnek az emberek a legkülönbözőbb társadalmi rétegekből. Részben ezért is van egyébként, hogy a mai stúdióadásnak is tegezős, beszélgetős formát szántam, remélem nektek sincs ellenetekre, mert hogy azért ez nem annyira hivatalos dolog. Én arra emlékszem, hogy azért, amikor kijárogattunk ezekre a téli, még elég hidegbe zajló edzőmeccsekre, akkor például Viktor, téged nagyon sokszor láttalak. Te fiatalabb vagy nálunk, de ezek szerint azért téged is elég hamar elkapott annak a láza, hogy mondjuk egy jó kis januári ebéd húsleves előtt fagyjunk jó szanaszét egy, nem tudom, Paks elleni, vagy akkor még Baracska elleni edzőmeccsen. Igen, így van nekem is a kezdőlök és az UEFA kupa menetelés. Én 7 éves voltam, amikor ez megtörtént, és édesapám kivitt. Talán a PSG elleni meccse tudtunk kijutni mindegyikre, nem, mert tényleg állt a 25 ezer stadionban 30 ezeren voltak. Ugye emlékszünk, amikor a Manchester ellen még a reflektorokon is lógtak az emberek, tehát arról mind a mai napig ikonikus fotók állnak rendelkezésre. Úgyhogy nekem is az volt a meghatározó, ott a szerelem az azonnal elhatározott, és nyilván a koromba adódóan egy darabig azért szülői felügyelettel tudtam mérkőzésre járni.
és azért a szülőimnek, édesapának az idejében az nem fér bele, hogy edzőmeccsekre szokjunk köpködni a salakosra, aki vigyem, de ahogy ezt meg tudtam tenni, valóban így volt. Ugye ügyvéd úrral nem titok, nem csak kollégák, de nagyon jó barátok vagyunk, úgyhogy 20 éve már velünk szokott kezdődni, legalábbis 90-es évek végén, 2000-es évek fordulóján velünk szokott kezdődni azért a Videoton hazai edzőmeccseinek a sora. És tényleg van benne valami nagyon izgalmas és jópofa, hogy nézegetjük, hogy ő új igazolás, ő egy több próbajátékos, ez nem tud úgy egy ilyen eset a labdába, ez milyen béna volt tavaly a Debrecenben, és hogy próbáljuk így ízlelgetni szakmát, persze fogalmunk nincsen arról, hogy kiből lesz futballista és kiből nem, de az első 2-3 hazai edzőmeccset a hátsó salakoson megnézni, és az újonnan érkező esetleg próbajátékokat szereplő játékosokat, hát hogy is mondjam, véleményezni szakmai szemmel, az nem maradhatott ki egyik év elejéről sem. Főleg lehetőleg jó kritikusan, mert azért a szurkoló Majankó tudta. Mennyire más lett a foci, majd beszélünk róla, most csak az új igazolások kapcsán jutott eszembe, hogy annak idején a Videoton ugye az egyik legjobb nevelő egyesület volt, tényleg mi azokat a játékosokat néztük, akik itt váltak, vagy a környékbeli fiatalokból váltak ikonná. És annak idején, amikor emlékszem, Gömöri Ottót leigazolta a Vidi, akkor ez egy olyan nagy dolog volt, hogy igazoltunk egy játékos. Igaz, hogy NB3-ban, szerintem 60-ban volt ilyen körülbelül ugyanannyi góllal a gólkirály, de hogy mégis nézzük már meg, hogy ki az, akit hozott a csapat. Hát nem tudom, manapság egy játékozási időszak, de valószínűleg a neveket megtanulni nem lenne elég maga a felkészülési időszak, ahány megfordul egy csapat házatáján. Lajos, itt beszéltük adás előtt, mondtad, hogy te nagyon sokáig gyakorlatilag meccsre nem jártál, te focisztál, és azért emlékszel arra, hogy milyen hangulata volt azoknak az időszakoknak, amikor a szurkolók akár még ilyen baráti viszonyban is voltak a játékosokkal, de legalábbis nagyon közvetlenül tudtak érintkezni egymással. Így van, szép jó estét kívánok én is. Nos, hát én vagyok a kakukk tojás, korelnökként is, a másik oldalról pedig nagyon kevés edzőmeccset láttam, viszont nagyon sok edzőmeccset játszottam. Az én pályafutásom szintén vidéken kezdődött, tehát Sárszentmihályon nőttem fel, és tulajdonképpen Demján Sándornak köszönhetem, hogy futballista lett belőlem akkor és amikor, hiszen felfedezte a tehetségemet, ha úgy tetszik, és havi 500 forintot adott az anyukámnak, hogy legyen ez az. Egyébként az édesapám ott dolgozott a Gorzio Máfésznél, a Demián egyik helyettese volt. Szóval a lényeg az, hogy amikor felfedeztek engem, úgymond, nagy lökést adott a pályafutásomnak, hogy 75-ben ugye én lettem az év serdülő labdarúgója, aztán vili játékos, ifi válogatott, stb. De amit kérdeztél, igen, egy kicsit más volt. Aki itt a salakos pályákat idézi meg, tehát mi például füvet nem láttunk. Egy salakos pálya volt 75-76-ban a stadion mögött, és még a tartalékbajnoki meccseket is ott láttuk. Füvet akkor láttunk, ha idegenbe mentünk. De mondom, óriási élmény volt, és hogy kapcsolódjak, hogy Gömöri Ottóhoz, valóban, mi ugye 76-ban bajnokságot nyertünk, a Fradit vertük meg a Népligetben 4-1-re, ráadásul, és ugye az én évfolyam társaim között ugye a Diszpetiék, Borsányi, Sábel, Mater, Porogi, Olajos, ma már elfeledjük őket, Nagy Tibiék, akik azért a Videótonban is játszottak, de a mi korosztályunknak az volt a csúcs, ha egyszer fűre mehettünk. Hát a feltételek kicsit másmilyenek voltak. Ezek a tartalékbajnokik, amikről Lajos beszél, az nem tudom, nektek megvannak-e még, amik gyakorlatilag ugye a főmeccs előtt zajlottak hátul, és amikor bementünk a stadionba, akkor föntről vetettünk egy pillantást, hogy áll a tarcsi, vagy adott esetben le is ment az ember még a második fél idő végére. Nagyon ritka olyan emlékem volt, hogy benne a stadionban zajlott egy ilyen tartalékmeccs. Ez ugye nem utánpótlás volt feltétlenül, mert voltak ott felnőtt labdarúgók is, akik odafértek be. De hát ez is mutatja, hogy egy rettentő komplex program volt Vidi meccsre járni. Én eleve a régi stadionban az óra alatt volt a törzshelyem, onnan szerettem meccset. Ez egy mai napig a kapu mögül szeretem, hogy élvezem a legjobban a meccseket, onnan látom át leginkább a pályát. És valóban ott lehetett két irányba is egyébként nézelődni, hogyha az ember jól helyezkedett. Az egyik kedvenc ilyen emlékem, ami bevésődött egyébként az agyamba, ültem az óra alatt, és a Ónyábor Monye nevű légiósunk az augusztus
22-i meccsünkön fogta magát, és eldőlt. És senki nem értette, hogy mi van, később kiderült, hogy nem bírta a meleget. Ami hát elég meglepődött a jelenlévő közönség. De valóban eleve egy kicsit nosztalgikus vagyok a régi stadionnal kapcsolatban, de meg volt ez a jó kis árukapcsolás része, hogy az ember hátrafelé is tudott nézni. Igen, Viktor említette, hogy ti nagyon sokat jártatok együtt meccsre, már akár ilyen edzőmeccsekre is. Nem tudom, hogy ilyen egyéb arcok meg vannak, nekem annyi rengeteg olyan ember jut eszembe. Régen volt egy ilyen mondás, ezt Lajos, te is biztos hallottad, hogy a bíró a szájába veszi a sípot, fölnéz a lelátóra, Béla ott van, Józsi ott van, akkor kezdődhet a meccs. Minden stadionnak, minden szurkolótábornak megvoltak ezek az arcai. Nektek vannak ilyen nagy régi arcok, akikre emlékeztek? Igen, persze. Hallottam, hogy esetleg Szabó László közjegyző úr is el tud jönni. Szerettem volna, sajnos nem ért rá ma sok a dolga. Ő tipikusan volna, ilyen volt, vagy Tőke Zoli a bíróság egyik kiváló alkalmazottja, de sorolhatnám. Tehát legalábbis ahol mi voltunk azon a környéken, ott ez a csapat elődött össze, hogy a Szabó Lászlónak mindkét fia, az Iker fiai, tehát állandó, tehát nélkülök nem kezdhetett meccs, de mindenkinek szerintem a saját kis mikrokörnyezetében meg voltak ezek az emberkék. És de nekem én ügyvédül mondta, hogy anyában mondja, összeesett augusztusba, te pedig ugye mondtad, hogy mekkora nevelő egyesület voltunk. Nekem is azért a videóton átigazolási politikája az mindig egy ilyen szürreális élmény marad. Hát ugye sorolnánk a neveket, csak az én időszakom, hogy én a 70-es, 80-es években nem vagyok sajnos érintett, de a 90-es években ugye Dejan Vilotic, mondja, aki háromszor volt Fehérváron, utána elment egyszer Regina-ba, aztán elment egyszer Aradra, és mindenhonnan visszatért Fehérvárra, de kevesen emlékezek szerintem Kiskapusi Balázsra, vagy Vasas Zoltánra, vagy Komódi László, vagy amikor kölcsön kaptuk Talapát az MTK-tól, és az ő 11-es évvel... Micsoda nevek röpködnek most. Az ő 11-es évvel maradtunk bent az NB1-be, a Matársoknál osztályozott Talapa János 11-es évvel, tehát tényleg felfoghatatlan, vagy a külföldiekhez mondjuk a Josip Dulic, ugye ő is egy komoly ember volt, vagy Vitautas Karvelis a litván csatár, akit úgy igazoltunk, hogy 40 gólos játékos, egyen eset nem tudott húzni a labdába. Franky Seator, a láthatatlan libériai, aki megérkezett. Seator, első interjút Magyarországon én készítettem vele, még egy ilyen Sipos Józsi Kábel TV-jének, és Seator volt, ugye ő libériai volt, egyetlen libériai futballistát ismert a világ, ugye George Weah-t, aki viszont a világ klasszis kategória, és akkor megkérdeztük tőle, hogy hát ő Weah-hoz viszonyul, és azt mondta, hogy ha Isten akarja, jobb leszek. Ezt mondta Franky Seator, aki szegény meghalt azóta, úgy tudom, egyébként fiatalon. Szóval tényleg voltak azért nevek. Nekem az jutott eszembe, a Kaszás Gábor féle Vidi is, ugye gyakorlatilag az UEFA után a következő nagy kellemes emlékünk volt, hogy ugye negyedik lett a bajnokságban, de minden pontszámítás szerint megnyerte volna, csak épp az aktuális alapján még a dobogóra se fért fel. És a következő évben kerültem Pécsre egyetemre, és az első meccs Pécsen egy PMSC Vidi meccs volt, és szóltam az új egyetemista barátaimnak, hogy na most gyertek ki, a jó csapatot akartok látni. 4-0-ra lesimázta a Pécs a Vidit egyébként, az meg az a Pécs volt, amelyik akkor elkezdett szárnyalni Garami mester irányítás alatt. És akkor az azért híres, mert azon a meccsen mutatkozott be a Vidi első két légiósa, egyiket egy Tintár nevű szőke jugoszláv, és a Sprecsák, aki később aztán itt telepedett le, úgy tudom, Fehérváron. Tehát ők voltak a Vidi első légiósai tulajdonképpen, és a Tintár azonnal ki is hagyott egy 11-est a meccsen, biztos, ami biztos. Úgyhogy... Játszott Garab, a Gára Zoli még játszott Az később lett, később. Ő már akkor később volt, igen. Visszatérve a szurkolókra, nekem egy szurkoló élményem van, Várpalotán játszottunk a MB2-ben, és a várpalotai bányaüzem alkalmazottai voltunk, mert akkor volt az a különös, hogy csak az MB1-es lehetett sportállású, az MB1-ben futballozó. A lényeg az, én föld alatti csillés voltam egyébként, és hiszitek vagy sem, a föld alatti csillések, tehát az állomány vezetője, egy bányász az állandóan kint volt a meccsen, és ordítozott, és a következő volt, hogy hétfőn találkozunk, mindig vasárnap játszottuk a meccseket, és a szabad nap volt elvileg, de ha kikaptunk otthon, akkor le kellett menni a bányába. És azt nem kívánom senkinek, hogy milyen körülmények voltak a 70-es évek, 80-as évek elején lent a bányaüzemben Várpalotán. Tehát azért volt motiváció. Volt egy Barabás nevű tatabányai futbalista, aki egyszer itt megnyert egy meccset a Tatabányának a Vidi ellen.
emlékszem, hogy mi 8-asra játszott, még akkor az osztályzatokat is figyeltük, és valamelyik vidi szurkoló bekiabálta neki, hogy ügyes vagy, Barabás, tiéd a hármas akna. Vasárnapi elfoglaltságra utalva, úgyhogy tényleg ezek a szövegek megvoltak. Egy kicsit afelé haladva, ami egyébként nagyon sok tanulmány született Magyarországon is, de most főleg a külföldi futball kapcsán beszélnek róla, hogy a foci társadalmi beágyazottsága rengeteget változott. Ugye ez valamikor tényleg a legdemokratikusabb játék volt. Ahogy te is mondtad, gyakorlatilag a bányásztól kezdve a tanítón át az esti portásig mindenki meccsre járt, és ott a jogász doktor elbeszélgetett jól tényleg adott esetben a csillekezelővel. Teljesen törvényszerű az, hogy ma, amikor mindent a pénz ural, akkor gyakorlatilag ezek az emberek már csak nosztalgiáznak és nem járnak. Most hagyjuk Magyarországot, már arról beszéltünk, hogy itt ki jár meccsre, meg ki nem, de azért a világ futballja is megváltozott, és nagyon-nagyon komolyan abba az irányba, hogy ez a demokrácia, mintha eltűnt volna, ez most már egy kőkemény felső társadalmi rétegnek a szórakozása. Szerintem Magyarországon nem így van. Tehát legalábbis nem anyagi okai vannak. Angliában ott volt egy tudatos döntés nagyjából a Premier League megalakulása egy időben, amikor drasztikusan megemelték a jegyárakat, hogy a középosztály, vagy a felső középosztály számára is a felé nyissanak, tehát hogy kicsit rotálják a nézőmixet. Magyarországon ezek a jegyárak szerintem senkinek nem lettek annak akadálya, hogy ő meccsre járjon. Egyébként nagyon érdekes, hogy ha valaki szurkol mondjuk angol csapatnak és megpróbálja a mérkőzéseit követni, igen, erős anyagi áldozatokat kell azért hozni, hogy nézni tudja, mert a közvetítési jogokat birtokló média cégek azok nagyon megkérik az árát. Magyarországon például az összes mérkőzést nézheted ingyen. Tehát online elérhető az összes bajnoki mérkőzés. Mert csak választani kell, hogy Nyíregyháza vagy Tatenem. Így van. Ezzel együtt én úgy gondolom, hogy Magyarországon a nézőszám csökkenésének nem anyai okai vannak, annak bonyolultabb, összetettebb háttere van. De mondjuk ennél a bizonyos társadalmi, vagy demokratikus, vagy hogy mindenki a foci témára maradva, ti például ma ugyanúgy lelkesedtek, vagy ugyanúgy a sajátotokénak érzitek a focit, vagy a vidit, mondjuk tényleg most nézzük azt, hogy ez egy fehérvári csapat, mindegy, hogy épp hogy hívják, mindegy, hogy épp milyen stadionban játszik, ez a miénk volt valamikor. Hát szerintem most az elevenünkre tapintottál, mert erről sokszor beszélgettünk Péter barátommal is, hogy nem. Tehát nyilván elment már az az érzés, amikor mondjuk elmentünk egy Debrecenbe egy idegenbeli mérkőzésre, és Bekő bombagójával 1-0 nyertünk, teljesen esélytelenül egyébként. Majd oda mentünk az öltöző elé, és meghatározó élményünk, amikor megjelent velünk szemben Bajzát egy szál fecskébe, papucsba, és zselés tubus volt a kezébe. Ennyi volt az ember. Szóval ezek már nincsenek. Tehát, hogy most már itt tényleg egy kicsit az a fehér galléros VIP-szektorból néző, már szotyizni is ciki lassan a Sóstói stadionban, mert hát akkor össze kell söpörni, és akkor már bele szotyizunk a műanyag pohárba. Tudom, hogy az így körzett barát, de hát én köpködni szoktam a korláton támaszkodva a szotyizás alakosra. Tehát én ebből szocializáltam. Nagyon nehéz most már azonosulni ezzel a csapattal, sokkal-sokkal jobbak, és ez egy üzleti vállalkozás, egy profi üzleti vállalkozás, ami korábban, amikor, mit tudom én, Terjék, Lajos és Predrag Gajic volt a csatársorunk, és a Gájó a meccs közben kiszaladt megnézni, hogy a fizurája rendben van, és úgy visszajött a pályára. Ez a fajta belsőségesség, ez nekem nagyon-nagyon hiányzik. Ez egy vérprofi zsoldos hadsereg, semmilyen kötődésük Fehérvárhoz nincsen, semmilyen kötődésük a klubhoz nincsen, Budapesten élnek, Budapesten élik a magán közösségi társaság életüket. Nagyon nehéz velük azonosulni, a videótom és Fehérvár csapata mindig az első jelen szívemben, most is nekik szurkolok, mindig nekik fogok, ez nem olyan, hogy az ember egyik nap úgy ébred, hogy másnak szurkol, de nekem ez nagyon fáj, hogy egy nagyon jól fizetett zsoldos hadseregünk küzd a harmadik helyért jelenleg a tabellán, ahhoz képest, amit mondjuk most itt a 90-es, 2000-es évek fordulóján én 10 éven át a csapat közelében megéltem. Abszolút egyetértek, annál is inkább, mert én abban az időszakban nőttem fel, amikor a főutcán, ha megjelent a Sunyi,
Tíber Laca, Macska, Nagykettő, stb. És nem csak azért, mert fehérváriak voltak, akkor összeszaladt a nép, és ez így volt rendjén. Most nem is tudom elképzelni, hogy a 12 csapatos bajnokságban van 9 olyan csapat, hogy nem tudom elképzelni, egy Kisvárda például, egy 25 ezeres település, vagy 20 ezeres település. Grozav mögött megy a tömeg a fő utcára. Hogy tudják megjegyezni egyáltalán a neveket, hogy tudnak élni értük? Hiszen a futball, meg általában a csapatsport arról szól, hogy szurkolunk, szeretjük őket, azonosulunk velük. De itt a Videótonnál, amit a Viktor mondott, egyetértek teljesen. Ez biztos, hogy így van. 9 légióssal, akik folyamatosan változnak, és a cserepadon is légiós légióst vált, nem tudok teljes szívemből szurkolni, de természetesen ugye Fehérvári lévén a Videóton az enyém. Ez biztos, hogy így van, és van köze a futballnak, a gazdaságnak, az üzletnek a változásához is. Ez ugyanakkor lássuk azt, hogy ma is vannak fiatalok, akik rajonganak, máshogy, mint annak idején a mi időnkben. Van B-közép, vagy tábor, akiknek ugyanolyan fontos. Szóval az nem lehet, hogy ez is egy ilyen evolúciós folyamat, hogy egyszer az ember öregszik, és elmúlnak a nagy szerelmek? Nehezen képzelem el, hogyha holnaptól a mai utánpótlásból játszana 10 gyerek a csapatban, hogy ugyanazzal a lánggal tudjak égni, mint 15 évesen, amikor kimentünk edzésre a tesómmal és a Koszta Janinak, dobáltuk vissza a labdákat, és utána a föld felett lebegve mentünk haza, hogy a Horváth Gabi oda köszönt elmenőben, vagy láttuk a vadászimit 1 méter távolságból. Hogy valahogy azért az ember is egy kicsit máshova helyezi a prioritásokat egy idő után az életében, nem? Igen, ez nyilván egy fontos tényező, ahogy az ember öregszik, nyilván van egyrészt lelassul, másrészt van más fontos teendője is hétvégén. Ezzel együtt én úgy gondolom, és egy kicsit szeretnék ráerősíteni arra, amit Viktor mondott, hogy ennél a klubnál egy hatalmas nagy probléma, hogy a fehérvári kötődést nem csak elhalt, hanem egy időben kivágták a csapatból. Tehát amikor megvolt, amikor Garancs István tulajdon szerzett, akkor gyakorlatilag a takarítókat is pestiekre cserélték, mondván, hogy igazán a pesti ember az, aki ebben a szakmában otthon van. Szerintem ebből a szempontból javult a dolog a Kovács Zoli ideérkezése után, de még mindig a klubházba az igazi videótonos gyökereket, a klub szeretetet nem érzi az ember, márpedig ennélkül a szenvedély nélkül talán nem igazán érdemes nekiállni. Ugyanakkor a csapat szempontjából én úgy gondolom, hogyha egy profi nemzetközi szintre vágyó csapatot építünk, el kell fogadnunk, hogy oda nagyon nehéz belenőni saját nevelési játékosnak, mindig is a legjobbakat kell megcélozni, de a lehetőséget meg kell hagyni, és nem biztos, hogy másodosztályú portugál védekező középpályásra kell kiszorítani a magyar tehetségeket, tehát kispadra igazolni külföldi tehetséget, vagy külföldi játékost szerintem nem érdemes. Meg kell hagyni a Videóton utánpótlásának lehetőséget, hogy odaérjen. Igen, hát itt még mielőtt elindult az adás, pont ugye Géresi Krisztián kapcsán beszéltük, hogy most egy gólpasszt adott ellenünk, köszönjük szépen, így aztán most már valószínűleg az ezüstérem se lesz meg, hogy ő az, aki tudott szeretni a lelátó népe, mégiscsak a saját gyerekünknek láttuk, aztán gerinc beteg lett, gyakorlatilag végig fizettük és álltuk a rehabilitációját, majd amikor végre újra futballozni tudott, akkor kölcsön adtuk azzal a lendülettel, hogy kölcsön adta a klub, még mindig többes elsőben beszélek persze a Vidiről. Szóval ezek a gyerekek biztos hiányoznak. Ugye akkor volt egy ilyen kérdésem itt, amit fölírtam előzetesen, és muszáj most rátérnünk, mert ha már Garancsi Istvánt, meg ezt az egész új korszakot említjük, hogy mennyire politika ma a futball. Régen a foci, akár az edzőpályák mellett összehozta az embereket, azt is, aki ellenzéki volt, azt is, aki a leghangosabban szitta a rendszert, azt is, aki esetleg közben meghúzta magát. Ma meg, mintha pont ellenkező dolog történne, állásfoglalni a foci mellett vagy ellen, mintha politikai állásfoglalás lenne. Ennek nem lehet köze ahhoz, hogy egy kicsit elidegenedett az ember a sporttól?
De igen, ez biztos, hogy így van. Én egy kicsit úgy érzem, hogy a különböző politikai erők erre azért rá is játszanak. Tehát politikát akarnak csinálni a futballból. Tehát azt akarják mondani, hogy a stadionépítkezés, stadionépítés rossz, a futballisták rossz emberek, és ez mind a jobboldali kormányhoz köthető. Tehát erre azért kommunikációs panelek épülnek, még ha nem így lenne is, ez lenne az üzenete a jelenlegi baloldalnak vagy ellenzéknek, hogy a stadionépítés van be ezek a kórházak. Tehát ez egy borzasztó egyszerű, demagóg, mindenki számára érthető, egyébként valóságtartalma nulla, de ezt kell üzenni nyilván, mert akkor lehet démonizálni ezt az egész történetet. És ennek sajnos az idegenedés a vége. Én nem azért nem járok már Vidi meccsre, hanem tévében nézem, hanem egyáltalán nézem, mert a politika átítatta vagy nem jutatta át. Nekem ennek érzelmi okai vannak, én magam távolodtam el attól a szemlélettől, attól a klubszervezési modelltől, attól a... De ez a modell, ez nem politikai következmény? Nem, az a modell az, amiről Lajos is előbb beszélt, hogy portugál másodosztályú szintű labdarúgókból van 9 kezdő. Nem baj az, tehát a jó külföldi játékosnak Magyarországon és Videótonban is helye kell, hogy legyen. De hát ezek milyen játékosok, könyörgöm, akik most a klubnál, akár csak most a klubnál vannak. Tehát azért Vladan Filipovics, amíg rajta tartja a kezét az átigazolási politiká Magyarországon, itt ez fog történni, hogy a középszerű játékosok jó nagy jattér jönnek a magyar klubokhoz. Ezzel nehéz azonosulni. De persze, politika is van, a stadionépítés politikai kérdés, a kormány építette a stadionokat, nem kérdés, de engem nem zavart. Tehát én akkor is Vidi meccsre jártam, amikor a Maráci Endre volt az elnök, akkor is, amikor a Gál László volt az elnök, akkor is, amikor a Dósa Mátyás, akkor is, amikor a Brávác Otto. Nekem aztán tök mindegy volt, hogy Garancsi vagy Brávác. Engem ez nem érintett meg. Nálam a klub modell az, ami nem azonos az én értékrendszeremmel. Én nem így csinálnám a dolgot, az biztos. Azt egyébként, Péter, te is úgy látod, amit most ennek a kormányzatnak most már több mint 10 éve a futball jelent, annak a lenyomat azért rajta van arról, nem csak a stadionépítésekben, hanem abban is, amikor arról beszélünk, hogy mennyi pénzt lehet keresni, hogy kik jönnek ide futballozni, hogy ez milyen kötődést alakít ki? Azért kérdezem, mert egy kicsit más oldalon vagy, tudom el ebben. Én úgy gondolom, hogy ezt nem lehet letagadni, tehát aki vak, az nem látja, hogy a mai első osztályú magyar labdarúgást a jelenlegi hatalomhoz kötődő, meghatározó emberek irányítják. Ezért van egyfajta belterjessége szerintem az első osztályú labdarúgásnak. Sokan azt mondják, hogy az izgalom is kiveszett emiatt. Én ezzel nem értek egyet egyébként, mert hogyha a hétvégén valaki megnézte a Felcsút elleni Videóton meccset, azért azt láthatta, hogy igen motiváltan lépett pályára mind a két csapat. Tehát van egyfajta talán presztízs értéke is az ilyen összecsapásoknak. Azt azért van tényként szerintem kell kijelenteni, hogy a politika igenis jelen van a labdarúgásban. Ezzel meg kell próbálnunk együtt élni, mert ez mindig is így volt, és szerintem így is lesz. Kádárnak is egyetértek, hiszen csak rá kell nézni a VRP-re. De azt meg túlzásnak érzem, hogy Garancsi Mészáros Lőrinc mérkőzést csinálnak egy Puskás Vidiből. De és ez sajnos így van, mert én is olvasok ellenzéki hírportálokat, és óhatatlanul is azzal találkozom minden egyes mérkőzés után jószerivel, hogy bizony ott van, hogy ki a Debrecen tulajdonos, ki a tulajdonos itt ott. Tehát gyakorlatilag már a politikai szereplők mérkőzésének írják le egyes orgánumok. Megvan ennek a története egyébként, mert az Ácsi Milán legnagyobb sikereit ugye úgy ért el, hogy Berlusconi mutatott egy olyan modellt, amit ma például sokan követnének Magyarországon is, és nyilván akkor, amikor megnyerték a Beket kétszer egymás után, akkor a szurkolókat az egyáltalán nem érdekelt, hogy kinek a pénzé játszik ott a Hulit, Rijkaard, Van Basten trió éppen Milánóban. Viszont hát, hogy tényleg aktualitásokra reflektáljuk, és ezt a focis vonalat lassan lezárjuk, azért a hétvégi, hát mondjuk így, hogy felcsúti rangadó eredménye nagyjából beárasztolja az idei Videóton, illetve Mólfehérvár vélhetően a harmadik helynél előrébb nem tud végezni. Most bármennyire is
nem olyan szurkoló már az ember, azért ismerve a jelenlegi körülményeket, ennek a csapatnak az anyagi, a stabil helyzetét, valahol azért ez nagyon komoly kritika lesz, hogyha nem tud második helyet szerezni egy magyar bajnokságban, nem? Én ezt szégyen teljesnek találom, meg kell, hogy mondjam. Ugye a 8 pont az már, tehát elment az ezüstérem, most már azért szurkolok, hogy legyen kupaindulás, tehát nemzetközi porond. Egyértelmű, másért nem, hiszen 3 pontra vannak mögöttünk, és ráadásul elég komoly a mi sorsolásunk ahhoz, hogy akár le is csúszhatunk a negyedik helyre, és akkor csak a kupa marad. Én ezt nem értem, és azt sem értem egyébként, amit az imént mondtál, hogy ott van 4-5 olyan középpályásunk, akiket most hoztak, miközben a válogatott jobb hátvédnek kell szűrőt játszania, amit remekül megold, aki már volt bal hátvéd, beállós, jobb hátvéd, tulajdonképpen az 5. poszton próbáljuk ki magunkat, és abban reménykedünk, hogy majd a Fiola jön, és ad egy jó paszt. Igen, egyetértek, én is abszolút csalódásnak tartom ezt az eredményt, akármi is lesz a vége. Állva hagyott minket a Fradi az elmúlt években, ez a baj. Tehát, hogy nagyjából a két klubnak a költségvetése mindenki számára tudottan kiemelkedő, mindenki számára tudott ennek a két csapatnak kéne Magyarországot Európa szinterén valahova vinni. Elkezdtünk egy vonalat Paulo Sousával, ami szerintem működött, elfelejtettük a magyar edzőket, külföldi nagy tudású tapasztalt szakembereket kezdtünk el hozni, még Nikolicsa, hogy elértük az UEFA Kupa csoportkört, és azóta mély repülés. Ugye ebben az évben mit gondoltunk Márton Gáborral elérni, vagy tovább megyek, biztos megköpködnek érte, de mit gondolunk Szabics Imrével, egy Ferencváros ősfradista játékos, 0 edzői tapasztalattal, az ausztriai válogatott pályaedzője, és akkor mellérjük a Torgeles Sanyit, aki ugye talán kispesti, vagy MTK nevelés, Roland ugye itt volt Juhászról is sokáig, 9-ig Fehérváron, de ő is MTK nevelés, Anderlek, és majd azt gondoljuk, hogy majd ez a trió fogja továbbvinni, nem, Paulo Sousa vagy Nikolic szintű szakemberek viszik tovább, mint ahogy Szergej Revlov vitte tovább a BL-be a Ferencvárost. Egyszerűen nem értem, hogy hova szeretnénk kiukadni ezzel a modellel, komolyan. Hát meglátjuk, néha nagyon nehéz ugye jó szakemberek után a kispadot örökölni, Unitednél tudnának erről beszélni, most már lassan 10 éves post-Ferguson érában. Viszont egy jó hír, hogy sportszerű csapat vagyunk, ezt most azért mondom, mert dr. Pavlikovics Péter benne van az MLS fegyelmi másodfokú bizottságában? Tehát ahol már csak a nagyon komoly felelőbbíteli bizottságában, bocsánat, nem beszélem a jogásznyelvet. Hogy oda azért nem jut Evidi ügy mostanában, ugye? Nem, még amikor annak idején kilökte meg nálunk úgy a bírót, hogy 10 meccsre tiltották. Későbbi edzőnk, tehát ott még történtek dolgok, de legalább nem lökdösünk bírókat. Ugye vannak fegyelmi ügyek mindig, azt az első fokú intézi hozzánk, az kerül, ahol fellebezés van. A Videotonnak én úgy veszem észre az a hozzáállása, hogy elfogadja az elsőfokú határozat, nem találkoztak bele kapcsolatban még fellebbezéssel. Egy kicsit még szeretnék reflektálni az előbb elhangzottakra. Én úgy vagyok az edzőkkel, hogy minden edzőnek megadom a bizalmat, mert úgy gondolom, hogy annyi jár neki, hogy legalább pozitívan álljunk a próbálkozásához, ezért tőlem Márton Gábor is megkapta egyébként az elején a bizalmat. Egy idő után látszott, hogy nagy neki a kabát, de most ugyanígy vagyok a Szabics Imrével is, és kifejezetten szeretném visszautasítani Torgele Sándorra tett pikét megjegyzésedet, az én feleségem Torgele Sándor nagy rajongói, ezért most is szeretném. Akkor nem is mondhatsz mást. Így van, tehát szeretném hangsúlyozni, hogy Sanyi, ezt szoktam hallani, és csak akkor jön ki velem meccsre, hogyha Torgele játszik, vagy legalább kispadon van, úgyhogy most van rá remény, hogy családilag tesszük tiszteletünket újra. Én is újra szeretem Torgele Sanyit, Juhász Roli pedig abszolút, de könyörgöm, hát tanulta ő ezt a szakmát, hivatást? Mert az, hogy a Szabics Imre egy megbecsült remek edző, akit nem véletlenül lett másodedző az osztrák szövetségkapitány mellett, az rendben van. Juhász Roli több mint 90-szeres válogatott, megjárta a Belgiumot, tehát fantasztikus játékos pályafutás. Torgele nem különben, gólkirály volt, mindegyik csapatában húzó ember. De edzők ők? Szabicson kívül? Bogdán Gyuri az. Hát valamilyen
Hát a Paks szárnyol. Igen, tehát én úgy gondolom, hogy a másodedzőnek lehet, hogy nem pont azok a kvalitások kellenek, mint egy vezetőedzőnek. Egy kicsit inkább tényleg az aggasztó, hogy van-e a Szabicsnak erre megfelelő mentális felkészültsége, mert papírja nyilván megvan hozzá. Én tisztelem, hogy elvállalta, mert nyilván az ő pályafutásában is ez egy merész dolog lesz. Ugye Lőv Zsolt, aki Szabicsnél még sokkal magasabb polcon edzősködik most már évek óta, tényleg világszínvonalú mesterek mellett, ő még azért nem mert csapatot vállalni. Lehet, hogy azért, mert tudja, hogy neki az a jó, amikor megvan a saját hatásköre, de nem ővé a döntő felelősség. Viszont a magyar edzők, tényleg Bogdán Gyurit mondott, most az jutott eszembe érte, hogy mintha a kispadokon kompenzálná a magyar futball az, ami a pályán történik, hogy tényleg gyakorlatilag a brazil babysitter válogatott játékosa is előbb lesz magyar NB1-es játékos manapság, mint egy tehetséges magyar fiatal. Viszont aki abba hagyja és rúgott két egyeneset a labdába, az NB1-es edzőként mappát tesz a hóna alá, Armani öltönyt vesz, és másnap a meccset vezélye. Tehát a külsőségeket nagyon tudjuk, csak hát hol vannak azok a jó magyar edzők? Igen, hát ugye Huszi Szabolcs is bármilyen tapasztalat vette át a Debrecen irányítását, és egyelőre sikerül alulmulni a Kondás elemért, ami azért egy teljesítménynek mindenképpen. Igen, egyetértek. De mondjuk ott van Pintér Attila, aki a mezőkövesből Magic kövesdet csinált, pedig Kuttor Attila sem volt rossz. Én nekem nagyon pozitív csalódás volt. Én szeretném egyszer Kutyát Fehérváron újra látni. Fantasztikus dolgokat művelt azzal az össze-vissza mezőkövesdel. És ugye Bognár György alatt is a Paksnak azért volt 6 meccses győzelmi sorozata, ami egy színmagyar gárdától ebben a bajnokságban nem rossz. Úgyhogy nem tudom, nekem Szabics sötét ló, Torgás Sanyinak a lelkesedésén kívül nem tudom, hogy mit tud hozzátenni ez az egészhez. Juhász Roli lesz a fehérvári vonal ebbe, ő tényleg azért, ő azért nem zsoldos, ő kötődik azért a városhoz, kötődik ehhez a közösséghez, úgyhogy bízunk benne, hogy ő azért jó irányba fogja végre fordítani ezt a hajót. Na jó, hát egyéb sportokkal is szoktunk foglalkozni, de most már annyira focis adás lett, és már nincs sok belőle átra, hogy szerintem is már nem akarok nagyon más irányba, viszont van itt azért olyan téma, ami ha nem is a fehérvári focit érinti szűkösen, de minket is, ez pedig ugye, hogy hamarosan kezdődnek a világbajnoki selejtezők, és a magyar válogatott most már edzőtáborba is vonult soraiban néhány vidi játékossal. Hát nagyon érdekes, ezt Paulo Sousát említetted, mint aki utoljára Marko Nikolic előtt talán utoljára tudott igazán nagyot alkotni. Egy olyan edzőként, aki egy gyakorlatilag számára idegen közegbe becsöppenve felmérte, hogy mire képes az az állomány, mivel lehet eredményes, és tényleg egy jó kis cél futballal, ugye egész szép sikereket ért el még nemzetközi porondon is. Nos, hát ő lesz a magyar válogatott első ellenfele, Lengyelország vezetője majd március 25-én. Magyar válogatottak is hasonló vezetőedzője van, ugye egy magyar fociban már valamelyes szocializálódott olasz szakember. Számítottok rá, hogy Szóza tud kellemetlen meglepetést okozni nekünk? Szerintem, ha nem is Szóza, a lengyel válogatott biztos. Lewandowski, igen. Van neki. Jelenleg a lengyel válogatott tagja, és... Ezt így gondolod, hogy Lewandowski jelenleg a világ legjobb játékos? Hát az aranylabdás, nem? Igen. Igen. Tehát hivatalosan ő a világ legjobb játékosa. Úgyhogy maga a keret is nagyon erős, külföldi bajnokságokban játszanak, kedvenc angol csapatomban is az irányító középpályás lengyel. Úgyhogy én úgy gondolom, nagyon nehéz feladat lesz. Én angol-lengyel párharcot vizionálok az első helyér, de ha jól tudom, még a második és talán jó esetben a harmadik is pótselejtezőt játszhat. Hát ez igen, ez a gyakorlatilag a Rubik Ernő legbonyolultabb játékát idéző Nemzetek Ligája a továbbjutási szisztémájától de is függ. Mi nekünk ebben van rutinunk, tehát mi pótselejtezőben szoktunk kijutni világeseményre. Úgy gondolom, hogy én nem adnám fel, mert egy pótselejtezőn akár bármi megtörténhet, ezt már bizonyítottuk kétszer az elmúlt. Kérem, most olyan érdekesen alakult ez a VB beosztás, hogy Anglia-Lengyelország abszolút kiemelkedik, és ugye mögöttünk Albánia, Andorra, San Marino, meg ugye abszolút leszakad. Szeretném ezt hinni, még nem fog még egyszer előfordulni az a blama
mint ami már előfordult velünk korábban. Úgyhogy most ez valahogy tényleg a harmadik hely tűnik reálisnak, és a negyedik is már óriási bukta lenne, de a második is óriási bravúr. Tehát annyira beárazza most ez az én gondolataim szerint a harmadik helyre a magyar válogatottat. Viszont itt, amit a Videótonnál esetleg kritikával illettem, az edzőpolitikát, szerintem Marco Rossi óriási találat volt. Úgyhogy elkezdtük ezt az egészet Pintér Attilával, és tudtunk nagyobbat hibázni George Lékenszel, és utána megmertük húzni azt, hogy a Kispest Honvédban egyszeres magyar bajnok Marco Rossi kezébe tesszük a nemzeti 11-et, és első két-három meccs döcögés után, amit itt egészen az EB kijutásig a pótselejtezőn csináltak, az valami egészen, hogy Törökországban idegenben mi léptünk pályára esélyesként. Tehát én ilyen utoljára szerintem nem tudom mikor volt, 15 éve. És ez nagyjából meg is mutatja, nem, hogy mire lehet igazából reálisan a magyar futballnak esélye, mint ahogy minden gyakorlatilag a klub szinten azért nem olyan bajnokságot jegyző országnak, hogy talán bízhatnánk benne, hogy lesz egy válogatottunk, mondjuk ha nem is 10 Szoboszlaival, de mondjuk Szoboszlai szintjére elejutó fiatalokkal, mert valójában ez tűnik reálisnak, ahogy az is, hogy a Fradi és a Vidi meg legyen európai kupaszereplő. Ennek benne kell, hogy legyen mondjuk gazdasági erejét tekintve is a magyar futballban. Így van. Én az első mérkőzés, tehát én azt mondom, a lengyelek elleni meccsen eldől minden, ami sorsunk. Ha nem tudunk nyerni, akkor tényleg illúzió abban gondolkodni, hogy elérhetjük a második helyet, vagy szoros lesz a második, harmadik helyért a küzdelem, mert tetszik, nem tetszik, Albánia már nem annyira gyenge. Ugye azt tudomásul kell vennünk, hogy ott is vannak remek játékosok, lásd a Fradiból. Svájc elszívó ereje egy kicsit ott erős. Igen, de többi az nem érdekes, mert nyilván nem a gólarány határoz meg semmit. A lengyeleket kéne legyőznünk. És itthon kezdünk velük. És itthon kezdünk. A sorsolásunk remek, ha úgy tetszik. Igen. Jó, hát mondtam, hogy foci, azért mivel itt van velünk az Entroners vezetője, ezért nem tudom megállni, hogy akkor az amerikai fociról azért egy pár szót ne beszéljünk, mert amikor arról beszélünk, hogy hol gyökerezik a mi sport imádatunk a legrégebbi időkben, ez meg egy ilyen legújabb hajtása a dolognak, hogy ugye Fehérváron már amerikai futball csapat is van, de most van egyáltalán? Most mi a helyzet veletek, hiszen ez a csapat ez gyakorlatilag egy évvel ezelőtt ugye beszüntette a bajnoki szereplését, nem önmaga, hanem maga a Magyar Szövetség. Látjuk idén még pályán az Entroners? Igen, hát ugye az amerikai futball egy amatőr sport Magyarországon, úgyhogy amikor tavaly a veszélyhelyzet kihirdetésre került, ott az amatőr sportáknak le kellett állniuk, úgyhogy nem volt tavaly legmagasabb szintű magyar bajnokság, kisebb buli meccsek voltak, de aztán azok is félbeszakadtak Covid-fertőzés miatt. Idén úgy néz ki, hogy április 17-én elrajtol a magyar bajnokság, zárkapuk mögött ugyan, de április 17-én a Győr elleni hazai mérkőzésre megkezdődik az Entroners idei menetelése. Úgyhogy, és nyilván pont a legrosszabbkor kérdezed, mert ezekben a napokban a járvány két legnehezebb hete jön. Félek, hogy a napi esetszám tekintetében a 10 000 fölé be fogunk nézni most már a héten. Úgyhogy könnyen lehet, hogy egyszerűen a játékosok, ezért egy kontasport, ütköznek, 60-an vagyunk edzésen, tehát könnyen okozhat egy szerencsétlen szituáció, akár egy edzés végén 10-12 új fertőzöttet, és ott nincs mese, az a csapat nem fog tudni kiállni a következő mérkőzésre. De hogyha ilyen blamák nem történnek, akkor április 17-én indul a magyar bajnokság, az osztrák bajnokság pedig, ahol szintén indul a Fehérvár, szeptemberre halasztotta az osztrák szövetség, ők nem merték bevállalni a tavaszi indulást, ugye ott ők átoltották tekintetében és rosszabbul állnak, úgyhogy úgy néz ki, hogy ha szerencsénk van, akkor gyakorlatilag áprilistól decemberig futball lesz a First Fielden Székesfehérváron, hiszen ahogy vége van július 10-én a magyar bajnokságnak, ugye szeptember egy augusztus szünet, és szeptemberben kezdődik az osztrák. Tehát még ez jól is kisülhet akár. Csak a célok azok nem fognak változni, gondolom. Nem, magyar és osztrák bajnoki cím, nyilván magyar legmagasabb, és az osztrák harmadosztának a bajnoki címének a megszerzése az most abszolút alap elvárás a csapattól, a címvédés. Meg lehet szeretni ennyire, amennyire Viktor megszerette egy teljesen új sportágat, ami mondjuk 30-40 éves korában még nincs is az ember érdeklődési körében? Szemlelátható, igen. Tehát... De lehet, hogy ő egy ilyen unikum. Nem, egyébként azt kell, hogy mondjam, hogy sok mindenért kárpótolja az embert az amerikai foci. Én is nagyon szívesen nézem, és azért az atlétikussága
a szervezettsége nagyon, nagyon látványossá teszi, úgyhogy szerintem egy kifejezetten jó kiegészítő azokra az időszakokra, amikor gurulós focit nem lát az ember. Én imádom valamennyi csapatsporttal együtt az amerikai focit is, ugye ma olvastuk, hogy Breeze visszavonult 42 évesen, Brady egy csoda számomra, és hát az összes több... Ez mondjuk ez egy kemény sport is, közben 40 fölött. És folyamatosan. Még mindig játszadoznak a fiúk. Tehát egyszerűen zseniálisnak találom. Abban az egy pozícióban, ahol az egész csapat őt védi, tehát azért a többiek gyorsaságokat, labdai érzéküket, szóval fantasztikus. Meg lehet szeretni szerintem. Így van, meg is szerettük. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Jó volt egy kicsit nosztalgiázni, meg egy kicsit igazi korlátnak támaszkodó, megmondó emberként megváltani a világot. Azt hiszem, ez sikerült felidéznünk. És hát remélem, hogy találkozunk még akkor ilyen jó hangulatú meccseken, ha már régi salakos pálya nincs is a Sóston. A kedves nézőknek is köszönöm a figyelmet. A jövő héten Kajzer Tamás várja önöket újabb három vendéggel, és talán nem csak fociról lesz akkor már szó. Viszontlátásra.